fölfedeztem egy rendszert. Ez most idén nyáron történt meg velem, ami egy úgynevezett kommunikációs piramis formájában állt össze. Hadd vázoljam nektek, csak nagyon röviden, hogy mi ez a kommunikációs piramis. És ebből meg fogjátok érteni azt, hogy miért vagyok én annyira lelkes. És a gyakorlásainkat, így az elkövetkezendőkben, ez a rendszer fogja áthatni. A kommunikációs piramis, egy háromszög, 7 szintből áll. Az első szint a nyitottság. A nyitottság, amiről már beszéltem, a tudat teréről szól. Tehát, hogy legyen nyitottságunk a tapasztalásra. Belefér minden. Minden jó, ami történik, mindennek helye van, ami történik. És azzal mi többekké válunk. Azt nagyon fontos megérteni, hogy minden tapasztalat jó. Nincs rossz vagy jó tapasztalat, hanem minden tapasztalat megfelelő. Tehát nem is jó, hanem megfelelő. Tehát a megfelelőség alatt azt értem, hogy épít minket. Többek leszünk általa, tapasztaltabbak leszünk. Ez a nyitottság szintje. Megfelelő gyakorlatokkal ki tudjuk tágítani. És fontos, hogy a piramisnak az alsó szintje minél szélesebb legyen, mert arra fogunk építkezni. A következő szint, az pedig a nyitottságból adódik. Ha nyitottak vagyunk, akkor abban észreveszünk, ebben a térben észreveszünk másokat is. Nem egy zárt, egoisztikus tudattartás, hanem egy nyitott, kifelé fordulás, amely érzékennyé tesz bennünket a külvilág felé, és ezáltal megjelenik az együttérzés. Ez a következő szint. Ha észreveszünk másokat, akkor érzékeljük az érzékenységünk révén azon személyek szükségleteit. Érzékeljük szenvedéseiket, érzékeljük örömeiket. Tapasztaljuk őket. Minél tisztább ez a nyitottság, annál erőteljesebb ez az együttérzés. Az együttérzés révén pedig megjelenik az adás bennünk, hogy akarunk adni, akarunk segíteni, vagy csak osztozni mások örömében. Az is egyfajta adás, hogy együtt vagyunk másokkal, és hagyjuk, megadjuk azt a lehetőséget, hogy ő adjon nekünk, akár csak egy jó szót, vagy konkrétan egy ajándékot. Például születésnap idején. Amikor megjelenik bennünk ez a szándék, ez az irányultság, hogy adni akarunk, akkor az életünket értelmesnek tartjuk. Van értelme az életünknek. Ki tudunk fejeződni. Így erőt tapasztalunk, és ez a harmadik szint, az önbizalom. A harmadik szint az önbizalom. Nyitottság, együttérzés, önbizalom. Ha tapasztaljuk ezt az önbizalmat, ami nem más, mint egy belső, erőteljes, stabil, mély, jó kapcsolat saját magunkkal, akkor a külvilág egyre kevésbé, és egy idő után egyáltalán nem képes minket kimozdítani ebből az erőből, ebből az igen, ez egy mező, egy energiamező, ami minket megtart. Tehát ez az önbizalom mélyebb szinten. Egy jó, erőteljes kapcsolat saját magunkkal. Bízunk saját magunkban. Nem csupán egy felületes, magabiztos viselkedés, ami önmagában lehet, hogy csak egy leplezés lesz, valamilyen belső gyengeség leplezése. Nem. Lehetséges, hogy nincs cselekvés, de van belső stabilitás, tapasztalása. Ez az erős önbizalom. Az igazi, mély, belső, jó kapcsolat önmagunkkal. Ha ez megvan, akkor, mivel megvan a kapcsolat saját magunkkal, akkor tudunk jól kapcsolódni másokhoz, és ez lesz a negyedik szint, a kommunikációs piramis szíve, a kapcsolódás. Ekkor azokkal, akikkel együttérzést tudunk tanúsítani, akik felé nyitottak vagyunk, akiknek a társaságában ugyanúgy saját magunk vagyunk, tehát az a belső bizalom, a belső stabilitás megvan, azokkal kapcsolódni tudunk. Ha velük kapcsolódni tudunk, akkor
lépünk a következő szintre, a piramis következő szintjére, ez pedig a kifejeződés, vagyis a forma. Tehát a kapcsolódás után a forma következik. A kommunikációnk kifejeződésének a módja. És ez spontán és természetes lesz. A következő szint a tartalom. Hiszen a forma tartja meg a tartalmat. Az formálja meg a tartalmat, és az fejezi ki. És hogyha megvan a tartalom, akkor annak meg lesz a hatása is. Ez pedig a 7. szint, a csúcs, a hatás. Tehát nyitottság, együttérzés, önbizalom, kapcsolódás, forma, tartalom és hatás. Elérkeztünk a csúcsra. A kapcsolódás az egy tiszta együttlétet jelent eszenciális szinten. Ez az együttlét azt jelenti, csupán azt jelenti, hogy együtt vagyunk. Semmi többet. Érzékeljük az együttlétet. Mint most, ebben a 3 másodpercben. Nem szólok semmit, csak együtt vagyunk, és erről tudunk. Ha ez megtörténik, és erről tudatosak vagyunk, akkor a kapcsolataink spontán módon gyógyulásnak indulnak. Azt vesszük észre, hogy jó együtt lenni másokkal, az öröm kifejeződik, mert ez már a formának a lényege, tehát, hogy az a kifejeződés, ami a helyzetnek megfelelő, tehát a kommunikációnk ebben az esetben, az örömtelivé válik számunkra, és ezáltal a másik számára, főleg, hogyha hivatalos szólásról van szó, akkor hitelessé válik, és ha nem formális, akkor is hiteles, de szerethető. És itt ez a lényeg, hogy a szerethetőség megjelenik a másik félben is, meg benned is. Benned nyilván, hiszen te az együttérzést a második szinten már megvalósítottad, mert vagy annyira nyitott, hogy abban megjelenik az együttérzés, és utána erőt tapasztalsz, mert adsz, és ezáltal, hát kinek tudsz adni? Annak, akivel kapcsolódsz, ezért van a szíve. Tehát a kommunikációs piramisnak a közepén ott van a szíve, a kapcsolódás. Mert ha ez nincs, akkor az egész neked jó lesz. Neked jó lesz. De ha nincs kapcsolódás, akkor a külvilágnak nem jó. De akkor borul az elv, hiszen akkor nincs együttérzés sem, mert nincs kapcsolat másokkal. És éppen ezért ezek a szintek egymásra oda-vissza hatnak. Jó tanulmányozni ezt a piramist. Tehát amikor így vizsgálom, mert nagyon egyszerű. Ránézzel, azt mondod, hogy nyitottság, együttérzés, önbizalom, kapcsolódás, forma, tartalom, hatás. Ezek csak szavak. De hogy milyen mélység van benne, és milyen összefüggés, rendszer működik mögött. Hiszen ha csak az önbizalmat kiemeljük ebből a struktúrából, akkor már azt mondhatom, hogy erről egy életen keresztül tudok beszélni, hiszen az elmúlt sok-sok évünket ez meghatározta minden esetben. És akkor a kapcsolódásról. Az utóbbi években hallhatjátok, hát ez a mániám szinte, hogy kapcsolódjunk itt, főleg itt élőben, a gyakorlataink is majd mindjárt lesz olyan gyakorlat, ami a tiszta direkt kapcsolódást hozza föl. Ha ezek megvalósulnak egyben, ebben az egységben, akkor érjük el a tökéletességet az én olvasatom szerint. Tehát elérjük most a tökéletesség alatt azért ne ilyen abszolútumban gondolkodjunk, hanem azért a saját fizikai valóságunkban és a saját szintünkön, ami a tudatunk szintjét jellemzi. Tehát, hogy az, amire képesek vagyunk, az megfelelő módon formát öltsön. És itt mindenre rá tudod ezt húzni. Ez a szenzációs benne. Ezért vagyok én annyira lelkes, mert a kommunikáció minden szintjén ez érvényes. Ha elmész egy randira, ott is ugyanígy működik. Ha itt tartasz egy nagy előadást, ugyanígy működik. Ha leülsz tárgyalni valakivel, ott is működik. Ha elmész egy állásinterjúra, dettó. A lényeg az, hogy tudatában vagy annak, hogy ezek a szintek egymásra épülnek. És tapasztalatod, konkrét, valódi tapasztalatod van mindegyik szintről.
Egyik adódik a másikból. A hatással nem is kell nekünk nagyon foglalkozni a csúccsal, mert az már önmagában spontán megjelenik. A tartalom, amit akarsz mondani, ezt megtanultad, fölkészültél rá, rendben van. Ami előtte van, a forma, az meg önmagában spontaneitás, tudjátok, hát erről is az elmúlt évadban erről beszéltünk, minden egyes tréningnek ez volt a fő témája, a fő címe, hogy a spontaneitás. És pont ez a lényeg, hogy az automatikusan megjelenik. Nincs megjátszás, nincs technika. Beszélek én a technikáról, hogy hogyan érvelj, amikor egy kicsit másképp beszélsz, akkor mit csinálj a kezeddel? Kit érdekel a kezem? Hát eszembe se jut a kezem. Spontán megtörténik. Nem gondolkodom azon, hogy én nekem a kezemmel bármit is csinálnom kéne, vagy esetleg másképp kéne tartanom magam. Nem. Ezzel nekem nem kell foglalkoznom. Neked sem. Neked sem. Elmehetsz más tréningre, ahol a technikát megtanulhatod. Nagyon jó. Menj el. De ha előtte ott van benned az, hogy hogyan keltsd föl a spontaneitást, hogyan legyél nyitott, hogyan érezz együtt, hogyan legyen önbizalmad, hogyan kapcsolódj a többiekhez, onnantól kezdődik a technika fölfele. Mert ha megvan benned a spontaneitás, a kifejeződés, a kapcsolódás, és arra viszed rá azt a professzionális technikai tudást, amit külön megtanulsz, mert azért vannak ám fokozatok, amikor mondjuk érvelünk, vagy meggyőzést gyakorlunk, pláne nyilvánosság előtt, ahol minden szónak jelentősége van, akkor az is része lesz. Az a tudás is, az a technikai tudás is része lesz a te spontán megnyilatkozásodnak. Ez az örömteli hír, amikor minden plusz megtanult információ része lesz ennek a természetességnek. Én föl vagyok dobva. Gyertek vele! Köszönöm szépen! Nagyon!